Sziasztok, én Tárnok Zoltán vagyok, ti pedig a hoc.hu YouTube csatornáját nézitek remélhetőleg újra. A mai adásban egy rollert kell nektek bemutatnom, mégpedig a NIU KQi2 Pro-t. Tartsatok velem! Mai cikkünk alanya viszonylag érdekes, hiszen a NIU-hoz köthető, a NIU pedig leginkább a robogóiról ismert, nem a rollereiről. De azért van már a piacon néhány NIU roller is, ha jól emlékszem 4-5 fajta, ezek közül a legkisebb a KQi2 Pro, ami hozzám érkezett tesztre. Ebben a videóban ezt a rollert ismerhetitek meg a szokásos menetrend szerint, tehát először kicsomagolunk, aztán papírforma, és a végén jöhetnek majd a tapasztalatok. Csapjunk is bele a kicsomagolásba. A roller nagyon mutatós kartondobozba érkezik, rajta a rollernek a képe, meg a főbb specifikációk, úgyhogy nagyon nem nyúlhat mellé, aki a doboz alapján vásárol. Jelen esetben összeszerelésre nagyon nincsen szükség, hiszen semmi más dolgunk nincs, mint a kormányszarvat fölcsavarozni a helyére, ehhez kapunk 6 darab csavart, meg egy kis imbusz kulcsot, amivel ezt megtehetjük. Nincs szükségünk semmilyen más összeszerelésre, úgyhogy tök könnyű dolgunk van ezzel a rollerrel, lényegében fölállhatunk rá és elindulhatunk vele az első útra. Ám mielőtt elindulnánk, egy kicsit nézzük meg magát a gépet, hogy is néz ki. A NIU KQi2 Pro egy nagyon érdekes roller, nagyon szép lett, nagyon mutatós lett, a designerek igazán kitettek magukért, és nagyon-nagyon sok kicsi apró olyan momentum van rajta, ami megragadja a szemet. Említhetném az Angel Eye lámpát, a mini kis szélvédőt, amit rászereltek előre, a hátsó lámpát, ami kiemelkedik a hátsó sárvédőből, vagy akár azt a kis gumisapkát, ami a töltőnyílást takarja le. Minden első osztályú, mindenre odafigyeltek, látszik, hogy a legkisebb apróságokra is nagy figyelmet fordítottak. Nagyon jó a roller formája is, igaz, nem túl nagy, a trepni mindössze 17 cm széles, ez az én 43-44-es lábméretemmel még pont jó, a hossza 50 cm, ami viszont szerintem mindenkinek jó lesz. Megfelelő nagyjából 8 cm a hasmagasság, a kormány magassága pedig szerintem nagyjából olyan 190 cm magasságig lesz megfelelő, hiszen a kormány sajnos nem állítható, úgyhogy ennél magasabb emberek lehet, hogy egy kicsit már alacsonynak fogják érezni. Az Angel Eye kapcsán már említettem, hogy az első lámpát, van hátsó lámpánk, a hátsó lámpán természetesen van féklámpa is, illetve az első lámpánál az Angel Eye kereten belül van egy projektoros lámpa, ami rendkívül erős és nagyon jó fényt ad sötétben is. Ezen a rolleren nincs index és nincsenek mindenféle RGB fények, de azt gondolom, hogy ez nem is biztos, hogy baj, hiszen ez a roller úgy szép, ahogy van a maga különlegességében. Lássuk akkor gyorsan a papírformát. A gyártó 300 wattot ad meg átlagos teljesítménynek, a maximális csúcs teljesítmény pedig 600 watt a motor esetén. Az akkumulátor kapacitása 365 wattóra, a maximálisan elérhető sebesség sportmódban 25 km/h. A gyártó adatai szerint 15%-os lejtőt tudunk megmászni, illetve a maximális terhelhetőség 100 kg, ami azért az átlagnál egy picit kevesebb. Érdekességnek mondható, hogy a rolleren van 2 fék, de nem a megszokott tárcsafékek, hátul elektromos féket találunk, elől pedig dobféket. És már csak egy adattal vagyok adós, azzal, hogy egy töltéssel mekkora utat tudunk megtenni. A gyártó azt mondja, hogy 40 km-es a roller hatótávja. Oké, gyorsan ledaráltuk akkor a papírformát is, és jöhet az, hogy milyen volt ezzel a rollerrel rollerezni. Nos, elsősorban mindenféleképpen azt kell kiemelnem, hogy tényleg csodaszép a roller, vonzza a szemet, mindenki megnézett az utcán, és ez valószínűleg nem csak az első lámpának köszönhető, hanem úgy a formatervnek általában. Sokan a Xiaomi rollereit tekintik ilyen szempontból mérvadónak, de a NIU szerintem sokkal szebb, mint az átlag Xiaomi roller. A motor ereje megfelelő, ahogy említettem, a gyártó 300 wattot ad meg teljesítménynek, csúcs teljesítménynek pedig 600 wattot. Nos, az én nem pehely-súlynak mondható tömegemet viszonylag gyorsan fel tudja gyorsítani a maximális 25 km/h sebességre. A fékek is remekül működnek, főleg, hogyha az applikációban beállítjuk a maximális energia visszanyerést, ugyanis ennél a rollernél már vissza is nyerhetjük az energiát, ami azt jelenti, hogy kicsit meg tudjuk hosszabbítani az egy töltéssel megtehető távolságot, hogyha sok lejtőn gurulunk lefelé és visszatöltjük az energiát az akkumulátorba. Nem említettem még, pedig elég fontos, hogy a rollerben van Bluetooth csatoló, és így aztán kapunk hozzá egy telefonos applikációt is. Ebben a telefonos applikációban tudunk beállítani néhány dolgot, olyanokat, amiket a kormányon lévő vezérlőegységről nem lehet állítani. Ilyen például az, hogy normál vagy sportmódba menjünk, és ilyen az is, hogy mekkora legyen az energia visszanyerésnek a nagysága. Minél magasabbra állítjuk, annál erősebb lesz a motorfék. A NIU rollerén sajnos nincsen aktív lengéscsillapítás, viszont a kerekek felfújhatóak, úgyhogy ez valamelyest csillapítja az út hibáit. Ezzel együtt a KQi2 Pro semmiképpen nem terepezésre, erdőbe való, sokkal inkább a város az a közeg, ahol el tudom képzelni.
Az aktív lengéscsillapítás hiánya miatt a jó aszfalt és a jó minőségű bicikliút lesz a terepe. Természetesen kipróbáltam azt is, mekkora távot lehet megtenni egy töltéssel. Nos, az én 100 kilót közelítő tömegemmel, normál felhasználás mellett, nem kinyomva a szemét a rollernek, nagyjából ilyen 20-25 km az a táv, amit egy töltéssel megtehetünk. Abban az esetben viszont, hogyha szeretnéd a maximális sebességet folyamatosan igénybe venni, akkor ez a táv lecsökken szerintem ilyen 16-18 km-re. Természetesen, ha a te testtömeged inkább 75 kg, hogyha az út, ami mész, nem tartalmaz emelkedőket, azért drasztikusan emelkedhet a megtehető távolság. Azt gondolom, hogy nagyjából egy ilyen 75-80 kilós testtömeggel átlag felhasználás mellett a 25-26 km bevállalható. Kinek ajánlom én ezt a rollert? Nos, olyanoknak ajánlom, akik városban közlekednek természetesen, olyanoknak ajánlom, akik munkába szeretnének vele járni, olyanoknak, akik mondjuk agglomerációból járnak be egy P+R parkolóba, és onnan szeretnének majd rollerrel menni a munkahelyükre. A gép tömege nagyjából 18 kg, ami azt jelenti, hogy hosszabb cipelés azért nem túl kényelmes, de ahhoz nem túl nehéz, hogy felszálljunk egy buszra, egy villamosra vagy egy metróra, illetve hogyha ezekről leszálltunk, akkor az utolsó néhány 100 métert vagy kilométert a rollerrel tegyük meg majd a munkahelyünkig. Összességében tehát elmondható, hogy a NIU rollere egy igazán meggyőző darab, szerintem egy picit a Xiaomi fölött van minőségben is, és főleg kinézetben. Sajnos az, hogy ez a roller egy viszonylag magas műszaki tartalommal rendelkezik, és az, hogy nagyon jó dizájnnal rendelkezik, azt is jelenti, hogy valamivel drágább, mint az átlag 300 wattos belépő szintű rollerek, és nagyjából azért megközelíti a Xiaomi rollerek árszintjét. Ez jelen pillanatban azt jelenti, hogy kuponnal európai raktárból 150 000 forintért tudjuk megvásárolni. Amennyiben a videó alapján megtetszett nektek ez a roller, mindenképpen azt javaslom, hogy keresétek meg a YouTube-on a videó alatt az írott cikkre mutató hivatkozást, ott még több információt, még több tapasztalatot és jó pár fényképet osztok meg veletek. Szokás szerint megtaláljátok majd ott a videó alatt a linket, ami az áruházhoz vezet, illetve megtaláljátok azt a kuponkódot is, amivel olcsóbbá tehetitek a rollert. Ha a kuponkód lejárt, akkor keressétek meg ugyanitt a videó alatt a Facebook csoportunk linkjét, csatlakozzatok a csoporthoz és kérjetek tőlem új friss kuponkódot. Ennek a videónak most itt a vége. Remélem tetszett, hogyha igen, akkor most nyomjátok meg a lájkot, iratkozzatok fel a csatornámra, osszátok meg az ismerőseitekkel is a videót, és persze nyomjátok meg a harangot, hogy a további adásokról sem maradjatok le. Én hamarosan újabb teszttel fogok jelentkezni, addig legyetek jók, vigyázzatok magatokra. Sziasztok!